Közben? Halló! Szevasztok, srácok, jó reggelt mindenkinek! Üdvözlet! Itt jön a... Ja, igen. Boldog szerdát! Boldog szerdán reggelt! Boldog. Sajnos erre még így az elmúlt fél órában nem tudtam rácáfolni. Arra, hogy szerda. Igen. Az van pedig, basszus, szerda van. Telik a hét elég gyorsan. Hát ez van, basszus, nagyon sok mindent csinálunk egyébként, ilyenkor nagyon gyorsan telik az idő. Ez így van. Mindenkinek jó reggelt, hogy vagytok, ki látta a tegnapi foci meccset, és ki nem? Ez hát én nem láttam teljes egészében, ugye, mert úgy értem haza, pont, hogy már akkor ment a dolog. Ha, nem is tudom, hogy kezdik ebbe bele, mert ez egy ilyen egészen érdekes konzervdoboz lett így végül. Az a baj, örülök is, hogy az emberek mindig rábeszélnek arra, mármint ti, hogy nézek bele ezekbe a dolgokba, vagy egy kicsit nem is, mert utána mindig megbánom egy kicsit, de csak egy részem, de maga a meccs az elképesztő volt egyébként, mint olyan. Én is, mondom, nyilván összességében nem bántam meg, hogy becsatlakoztam. Mondom, nekem egy olyan, megmondom őszintén, hogy tegnap annyi közvetítésünk volt, hogy ez ami szörnyű, és mire a végére értünk az Xbox-os tucnak, én már azt sem tudtam, hogy mi van. Uh-huh. Meg is feledkeztem már egy hazafele menet arról, hogy meccs van, meg ilyenek. Tudjátok, hogy nem szoktam amúgy alapvetően focit nézni, csak ugye arra lettem figyelmes, hogy hazafele menet mindig jó ordi bál, mint a büdös kurva élet, és így el tudtam képzelni, mi van, tehát én azt hittem, hogy valami razzia van, vagy megtámadtak, vagy én nem tudom, mi történt, de valami szörnyű hangzavar volt így az egész városban, vagy nem tudom, hogy mondjam. Uh-huh. És akkor eszméltem, hogy valószínűleg ez a meccs lesz, meg is kérdeztem tőletek a Twitteren, hogy nem tudtok valamiről, amiről én nem, de aztán ugye kiderült, hogy mi van, és akkor becsatlakoztam én is az első gól után. Most mondanám a magyar gól után, de mivel más nem volt, így erre nem akarok kitérni. És az azt követő sokat már láttam. Na. Egyébként, hát mit mondjak? Nyilván nagyon meglepő volt, nekem már a második is. Tehát megmondom őszintén, hogy az első gól után azt mondom, hogy jobb, azok így már beszarok. Aztán utána egyre jobban meglepődtem, ugye a harmadik után már kezdtem így eldobni a dolgokat, hogy valami van. Tehát lehet, hogy a rollerre átléptem egy másik dimenzióba, hazafele jövet, vagy nem tudom, hogy elértem a 88 mérföldes sebességet, és visszautaztunk 60 évet az időbe, vagy én nem tudom, hogy mi történhetett, de tény, hogy nagyon meglepett, szerintem mindenkit meglepett egyébként, hogy ilyen jó teljesítmény volt. Őszintén, úgy, mint aki nem ért semmit ehhez, az ég egyet a világon, én örülök neki, hogy az eredmény megszületett, lehet keresni az okokat, hogy vajon miért történhetett ez, mert minden, leszarom, hogy őszinte legyek, így ezt a részét. Kész. Nyertek. Nekem így próbáltam így megnézni így a teljes keretét a dolognak, tehát még utána is így néztem a kommentárt, hogy így legyen valamennyi képem róla. Hát azért bazeg, tehát az, hogy 4-0-ra verjük Angliát Angliában, az eleve hihetetlenül hangzik. Amit úgy értem, hogy jó, persze mindig vannak emberek, akiknek jár a pofájuk, de hogyha mit tudom én, mondjuk tegnap reggel kérdezed ezt tőle, akkor biztos kiröhöglek, bazd meg, de persze. Úgy, hogy körbe szaladok rajtad, meg lepisállak, meg nem tudom, hogy ilyen fasságot hogy lehet mondani. Tehát ez is elképesztő. De a ti, hogy egy ilyen olasz, német, angol, magyar csoportból, hát ez brutál. Csoport elsőként jut tovább Magyarország 7 ponttal, mondjuk arra meg azt mondtam volna, hogy lehetetlen. Már elvileg még lesz meccs. Biztos. De most jelenleg elsők vagyunk, igen. Jelenleg elsők. Így, nekem ez így... Igen. De nekünk nincs már meccsünk, ugye? De van. Még van. Szeptemberben. Azt jó, volt, jó. Ja, most mostanában nem lesz. Azzal zártam, vagy azzal zárták a dolgot, hogy majd szeptemberben folytatódik a dolog. Igen. Most így egyelőre. Ebből a sorozatból, vagy hogy hívják ezt? Ez a Nemzetek Ligája? Még mindig. Igen. Nem? Ugye? Nem. Oké, csak hogy most van egy időszaka, meg majd ősszel lesz, szeptemberben egy időszaka. Na mindegy is. Szóval ez nagyon meglepett engem. Nyilvánvalóan azért pozitív dolgok történtek a válogatottal, mert itt beszélgettük még így kora reggel is, így, hogy úgy, mint aki egyáltalán nem ért hozzá, látszik, hogy azért jó. Hát van eredmény. Igen, van eredmény, hogy egy ilyen labdabirtoklási arányból 4-0-át kihozni, az pont azt jelenti egyébként, hogy valami csak történik, tehát van irányítás a meccsen. Ez van. Nagyon durva, igen. Én nagyon meglepődtem. És tényleg azért 53 óta nem vertük el az angolokat. Nem? Ez elég menő, nem.
Azonban ilyen, én ezeket tudom, én ezeket vagy nem lehet, tudom. Hogy kint nem, azt nem tudom, a statisztikákat, de az biztos, hogy nem, szerintem idegenben biztos, hogy 53-ban vertük el őket utoljára. Úgyhogy ez van. Nyilvánvalóan kinyílt egy másik konzervdoboz, azért, mert ilyenkor mindig megbánom, hogy Twitteren beszélek egyáltalán arról, hogy közön van az ilyesmihez, pedig nincs. Nyilván megjelentek azok az arcok, ti is láttátok, akik ugye belefűzték a politikát ebbe a dologba. Erre nem tudok igazából mit mondani már. Nyilvánvalóan én nem ezzel a szemmel néztem ezt a meccset, meg nem emiatt örültem az egész dolognak, stb. Szerintem a legtöbb szurkoló így Magyarország, magyarság, magyar meccs, magyar játékosok, stb. Ebből a szempontból nézték a legtöbb a meccset, nem pedig mondjuk költségvetési szempontból, vagy ilyenek. Nyilvánvalóan ez is egy faktor, és én megértem, hogy az emberek egy nagy része nagyon feszült, de én nem gondolom azt, hogy... Én nem tudom, megmondom őszintén, az ilyen emberek, akik emiatt rinyálnak, hogy sok pénz megy a fociba, és nincs eredmény, most örülhetnének, nem? Hát végülis van. Hát nem? Jó, hát végre van. Tehát, hogy valamit látunk. Jó, ezt én értem, csak nyilván ezt egy kicsit így, tehát vannak emberek, akik ezt így hosszabb távon gondolják, tudod, nem csak most így ilyen szempontból, és mondom, értem én azt, hogy sokan frusztráltak ezzel a dologgal kapcsolatban, de attól függetlenül, hogy azok még azt, hogy most az emberek örülnek annak, hogy nyertek, azt nem tudom, hogy miért kell... Szabotálni? Igen, szabotálni. Tehát, mérgesek azokra az emberekre, akik szurkolnak, meg mérgesek azokra az emberekre, akik örülnek, hogy nyert a magyar válogatott, meg ilyenek. Azt én nem tartom helyén valónak. Biztos ők azok, akik ki akarnak költözni az országból. Nem ez tudom. Megint egy nagyon veszélyes koncert. Csak erre gondolok. Egyébként egyre többször hallom mostanában ezt a dolgot. Tehát sok mindenki a megnyilvánulásaival saját magára nyilvánvalóan nem cáfol rá, és nagyjából következetesek a gondolatok. Az a baj, hogy én nem tudok nagyon sok ilyen dologgal azonosulni, és mármint azzal azonosulni tudod, hogy mindenben egy dolgot látni, szerintem ez borzasztóan unalmas, ez az egyik oldala, a másik meg... Tehát az, hogy téged frusztrál valami, az nem azt jelenti, hogy másnak el kell baszni a dolgait elsősorban. A másik meg az, hogy most, hogyha neked vannak olyan gondolataid, hogy elégedetlen vagy szeretnél valahonnan elmenni, vagy hasonló dolgok, azon nem fog könnyíteni az, hogy megpróbálsz visszaigazolást kapni azzal, hogy ordibálsz mindenkire. Nekem ez a véleményem. Úgyhogy nyilván erről is beszélni kell. Volt egy kis pozitív töltet. Nyilvánvalóan sok olyan nagyon pozitív dolog mostanában így összességében nem történik, ami így hatással van az országra. Most azért egy nagy része legalább egy este örült annak, hogy itt tudom én, történt valami, meg jól érezték magukat, meg azért volt egy kis hype, hogy így maradjunk így ebben a közegben. Szerintem összességében ezek a dolgok amúgy jót tesznek. Sajnálom, hogy más ember nem tud együtt érezni ezzel, mert látod, azért csak van annyi hatása annak, hogy mondjuk sporteredmény születik Magyarországon, hogy még az ilyen gyökerek, mint én is, akik amúgy egyáltalán nézik a focit, és azért így ránéznek. Hát meg én is örültem, meg tök jó volt látni, meg mit tudom én. Szóval azért megvan a hatása. Szóval ne roncs el a kedvet, srácok, szerintem ez a dolog ugyanúgy lehet tovább menni. Én most már kezdek így egy kicsit elzárkózni azoktól a dolgoktól, amiket ugye olvasok így emberektől, amik tudod, kipasztolnak, véleményezik, mint tudom, a focit, meg a, tudjátok, amiről tegnap beszéltünk, az eurót, meg az országot, meg ilyesmit. Azért kezdek elszakadni, mert emlékeztek, nagyon sokat beszéltünk Happy Hour-be arról, hogy manapság most már divat hülyének lenni. Ez sajnos nem múlt el, az egyik dolog. A másik dolog meg az, hogy most már új dolgok divatba jöttek. Mit értek ez alatt? Ez egy érdekes dolog. Az, hogy divat, az azt jelenti, hogy nem nagyon lehet ellene beszélni, mert agressziót vált ki. Tehát valami miatt az internet és így az egész, nem is tudom, párbeszéd, ami így manapság van,
online, az úgy alakult ki, hogy vannak dolgok, amiket nem lehet megkérdőjelezni. Vannak emberek, akik beszélnek dolgokat az interneten, hülyeségeket, és hogy te elkvárodál, hogy figyelme, ez nem így van, akkor kész. Tehát az már felgyújtanak. Ez jelenti azt, amikor én azt mondom, hogy divat valamiről beszélni, hogy ilyen támadhatatlan dologgá vált, mert egy csomó gyökér van. És sajnos ez van, hogy azt látom, hogy egy csomóan úgy posztolnak, úgy magyaráznak, hogy nem tudják, hogy miért történnek a dolgok. És ez nem kell, tehát itt nem arról van szó, hogy most bárki lenézne bárki más. Tehát olyan dolgokról ordibálnak az interneten, meg hogy elköltöznek másik bolygóra, meg mit tudom, aminek 2 perc után olvasni, hogy miért történik, és nem azért történik, amit mondanak. Uh-huh. És ezért kezdem elengedni ezeket, mert egyszerűen nem tudsz leállni beszélgetni ilyen emberekkel. Képtelen vagy leállni velük beszélgetni, mert vagy inkább azt mondom, hogy az online beszélgetés az ilyen szituációban teljesen alkalmatlan arra, hogy ebből eredmény szülessen. Persze. Mert még ha személyesen beszél valaki valakivel, akkor talán tudod, mit tudom én, lehet látod rajta, hogy viccel. Vagy látod rajta, hogy nem gondolja teljesen komolyan. Vagy látja rajtad, hogy mondjuk nem azért baszogatod, hogy kibasszál vele, hanem hogy van benne. Vagy látod rajta, hogy teljesen felesleges beszél. Igen. Az is van. Így van olyan is személyesen, de online azért ez könnyebb, nem? Mert mit tudom én, néhány szóval próbálok kitalálni, néhány leírt szóval, vagy mit gondol az ember. Majdnem biztos, hogy mellé lősz, és így rosszul állsz hozzá. Szóval ezért van az, hogy ilyen feszült dolgok mennek az interneten, meg hogy ilyen frusztráltak az emberek. Én ilyen nagyon messze menő gondolatokba megyek már el, és ott érzem azt, hogy el kell engedni ezeket a dolgokat. Tehát sokan olyan dolgokról beszélnek, hogy már néha sértőnek érzem magamra nézve. Mikor valaki így nekem áll, és mond nekem valamit. Hogy így, persze nyilván ez már, tudod, mondom, ez az én hülyeségem, de hogy így valaki ennyire hülyének néz engem. Komolyan. Én nem vagyok egy okos ember. De valaki ennyire hülyének néz, hogy én, amit mond, ezt be fogom szopni. Tehát ez már rendesen mondom neked. Engem is frusztrál, hogy így van, ez a Jézus Mária. És mindig ugyanaz, mindig érdek, nehéz dolog ez. Szóval ezt így meg kellene próbálni kizárni ebből a dologból, szerintem. És kicsit örülni annak, hogy született egy ilyen eredmény, aminek most örülnek az emberek egy ideig, aztán utána megint jönnek úgyis szembe a problémák, tehát nem tudom, miért kell sajnálni ezt a, mit tudom, 1-2 napot azoktól, akik örülnek. Szerintem ezt senki nem fogja tőlük elvenni, akik örülnek ennek. Igen. Ja, és valószínűleg semmit nem fog érni az se, hogy nyavajognak, mert hát nem. Látod, mennyit ér a nyavajgás, és ezzel le is zárom a témát, jó? Hát semmit, az tuti. Nem tudom, ez egy olyan dolog, amin sajnos segíteni nem tudunk, mindig lesznek olyan emberek, akik így. Nem tudom, szerintem ezek az események azok, amik így összehozzák az embereket. Igen, egy azokat kicsit. Is, akik nem figyelik a focit. Igen, és összességében nem a foci a lényeg. Nyilvánvalóan az is egy fontos része, hanem tényleg az, hogy a sportnak a nagy pillanatai nem csak a magyar sportnak, nem csak a focinak, mert nyilván ezekről tudok a legkevesebbet beszélni, hanem úgy összességében a sportnak azok a legnagyobb pillanatai, amikor kilép úgymond a szurkolói zónából, és úgy tényleg olyan embereket is el tud kapni, olyan embereket is be tud húzni, akik alapvetően nem részei ennek a dolognak, így túlnő egy kicsit magán, és ezek a pillanatok amúgy alapvetően jók. Igen, igen. Igen. Az angolok meg nyilván most annyira nem örülnek. Az angolok? Nem. Én nézegettem ilyen YouTube csatornákat, akik interjúkat készítettek a szurkolókkal a meccs után. Vannak ilyen csatornák? Aha. Én nem is tudtam, hogy csinálni. Ott mennek, itt rendesen így tudod, így megállítanak embereket, hogy na, hogy érzed magad, meg ilyesmi, hát az a durva amúgy. Annyi mémet lehetne belőle csinálni. Igen. Szegények eléggé szomorúak. Meg főleg mérgesek inkább, nem is szomorúak. Mm. Ja. De az jó érzés volt, hogy azért jó néhányan elismerték a magyarok játékát. El. Külföldi lapokra is láttam Twitteren, hogy nagyon pozitívan nyilatkoztak a játékkal kapcsolatban, tehát hogy tényleg egy jó meccs volt, és tényleg egy eredményes valami. Igen. Hát na. Igen. Úgyhogy ja, ezeket jó volt látni egyébként. Jó volt. Én nem hittem el. Én sajnos nem láttam élőben a meccset, csak az végeredményt láttam, és így néztem, hogy most ez komoly. és utána közben egy gyorsan visszanyelmény volt. Hogy? Közben is ilyesmi élmény gondolom. Volt olyan 2 másodperc lemaradásba a streambe. Aha. Én streamen néztem, aha, nem a tévén. És tudod, így hallottad így néztem, és így ord az egész ház, és így látom, hogy így megyünk át a félpályán, mondom, na! Vajon gól lesz? Igen. Igen. Nem lehetett tudni, mert lehet, hogy azért ordibáltak volna, hogy ott kihagyta. Bár az az igazság, hogy minden gólnál csak azt ordibálták, hogy mi van, geci. Na, mi van, geci? Igen. Komolyan. Hát ez ment amúgy. Ez azért egy kicsit kiábrándító.
ezt még lövöldözős játékokban sem szeretem. Én, de pedig azért ordibálták azt, Pisti, mert a... basszus, nem tudom a játékosnak a nevét, aki befutott. Na mindegy. Szóval az egyik... engem akarsz megkérdezni, igen? Egy hosszú hajú játékosunk, aki nem játszott, nem volt benne a kezdőben, hanem kispadon volt, ő is ugyanezt üvöltötte mindig, mikor berohant. Ez valószínűleg valami... Mi van? Ott látszott, le lehetett olvasni a szájáról. Szerintem ez egy ilyen szakzsargon. Lehet, lehet. Nem, hát ez ilyen... Na hát ez... erőfitoktatás. Nem, most ez reflexből jön. Biztos, hogy belőlük is jött sok Siege meccsen, meg ilyesmi, de akkor is olyan fura. Nem baj az? Olyan, mint a jó, és ez még jobban idegesít, mint a Let's Fucking Go. Ó, igen. Ami gyakorlatilag igen. Olyan, mint mikor fingasz, vagy nem tudsz másképpen fingani, amikor nem direkt csinálod, csak ugyanúgy. Igen. Ez az ugyanaz a múlt. Igazából, és tényleg kicsúszik az embernek, amikor ilyen nagy magas adrenalin van, meg nagyon ami úgy néz ki, hogy ez egy ilyen reflex dolog. Én szerintem annó Puskásék is így örültek. Biztos. Ami van? Ha biztos. Amúgy nem tudom, ők miket ordibáltak, de... Valami biztos ordibáltak, hidd el nekem. Biztosan. Lehet, hogy egy kicsit, mondjuk, mit tudom, lassabb volt, és szofisztikáltabb, de a lényeg ez volt, hogy baszd meg. Baszd meg. Igen. Azt tuti. Igen. Na hát ez van. Az angolok reakcióira egyébként azokra meg szerintem nem felesleges reagálni, mert azt, hogy most mit fütyültek ki, mindent, tehát saját csapatokat hát himnusz... is megjelenek, de ezt elmondtam nektek a múltkori beszélgetésnél, hogy ja. Ez meglep bárkit is? Ők angolok? Borzasztó bunkók voltak, a magyar himnusz alatt is végigüvöltöztek. De kifütyülték a saját csapatokat, és mi a faszt kell ezen csodálkozni, bazd meg? Így, amúgy eléggé ilyen bunkók. Az a baj, sokszor azt érzem, hogy aki mondjuk ilyen 5 éve kint él, se teljesen, nem tudom, valahogy, nem tudom, nem olyan helyen dolgozik, vagy nem tudom, tehát így ja. Teljesen így elmozdult. Hát elég fura arcok, az tény. Nem főleg tudom. Ez a foci drukker réteg, ez brutál. Nem tudom, én akárhányszor kint voltam Angliában, mindig megfordultam azokon a helyeken, amiknek van megfelelője itt Magyarországon is. Igen. Tehát elmentünk sokszor italozni, és hát egy dolog az, hogy mindig egyértelműen látszott, kik azok, akik angolok, és kik azok, akik nem. Igen. Ez az egyik, és mikor megkérdeztem valakitől valamit is, benne volt a pakliba, hogy megvernek. Nem volt nagyon gáz, tudod, csak úgy láttam, hogy tudod, és így ült, hogy nagyon agresszív fajta egyébként a legtöbb esetben. Hát na. Persze nyilván lehet olyan helyre is menni egyébként Angliának, ahol nem ilyenek. Gondolom. Meg az adott városon belül is, de a foci meccseken inkább azok az arcok fordulnak elő, amerre én jártam. Inkább így fogalmazok. Azok a tapasztalataim úgymond nem adnak okot meglepődésre. Hát, ennyi. Igen. Na, úgyhogy... Úgyhogy ez egy jó dolog. Ennyit a meccsről. Én örülök, mondom még egyszer, egyértelműen látszik az eredmény. Szerintem már az elmúlt években párszor meglepődtünk ezen a magyar válogatottom. Uh-huh. Legalábbis részben ezen a magyar válogatottom. Teljesen jó. Nekem meglepő volt látni, hogy végre nem egy ilyen önző játékot láttam. Nagyon jó volt a support. Sok esetben. Nagyon jók voltak a passzok. Tényleg nekem nagyon tetszett. Úgyhogy csak így tovább. Hát reménykedjünk benne, hogy tart a lendület. Igen. Aztán az embereket továbbra is össze tudják fogni. Hát én szerintem maradok ugyanúgy ilyen válogatott meccs néző ember. Én vagyok az a kocageci, akire mikor szólnak, hogy most kell nézni, akkor nézem, de így ennyi. De minden esetre jó élmények egyébként. Jó élmények ezek a dolgok. Örülök én is neki, hogy legalább láttam így a hát mennyi, 2/3 körülbelül. Ja. Igen, én is ezt gondolom egyébként Steve-ok összességében, hogy a nem foci rajongók is tudták élvezni. Teljesen. Ez nem az a esemény nélküli foci meccs volt, hanem így állandó presszió volt, meg minden, meg azért nem. Úgyhogy ez van. Igen. Mondom, nagyon sokan belekevernek más dolgokat is, de hát... Nem tudom. Biztos vannak akik máshogy gondolják a világot. Hát biztos. Nehezen fogom tudni megérteni ezt. Mindig olyan nehéz a másik perspektívának így neki feküdni. Hogy mit szeretne. Szerintem nem is kell. Most minek? Vannak, azért, mert vannak emberek, akik máshogy gondolkodnak, akik nem agresszívak, és ránk mondják ugyanezt. Hogy csak azért nem mennek bele
velünk olyan beszélgetésbe, mert minek? És is megjösszetetlenek. Tök jó így. Szerintem. A legtöbb esetben. Na akkor honnan tudod, kinek van igaza? Ez mindig ilyen, nem tudom, engem mindig foglalkoztatott ez a kérdés, mint olyan, hogy nyilván minden oldalon megvannak ezek az emberek. Én próbálok nem ilyen kizáró lenni, csak az a baj, hogy mindig olyan emberekkel találkozol, akik miatt megvan egy adott témáról a véleményed. És utána már nem mész bele senkivel. Uh-huh. Pedig lehetne érdekes dolgokról beszélni. Hát igen. Mindegy, váltsunk témát erről a dologról. Volt szó róla korábban már, és valószínűsíthető volt, hogy meg is valósul, de most már azt hiszem hivatalos információ van arról, hogy ilyen tévésós vetélkedőt csinálnak a Squid Game-ben. Ja, igen, ezt olvastam. Hogyha valaki esetleg emlékszik erre a sorozatra, mi volt a neve? A Squid Game-en kívül. Igen. Közi szépen válasz. Ja, játsz az életedért volt a címe. Ennek a sorozatnak, uh-huh. És ugye Squid Game volt a, nem az eredeti címe, hanem hát az angol címe, csak ugye nem angol a sorozat, nem. És elméletileg, ugye most visszatér ugye második évaddal, ez teljesen uh-huh. világos, de hogy elméletileg csinálnak most egy ilyen Squid Game The Challenge-et igazából, ami egy ilyen vetélkedő lesz. És ugyanúgy 456 fős lesz. 456 fős lesz. A játék. Igen. És hát ilyen vetélkedő szinten fog működni. Ebben reménykedik a Netflix, hogy ez egy ilyen sikeres próbálkozás lesz. Nem tudom, van amúgy a Netflixnek ilyen kvíz, és ilyen ügyességi show-ja már van ilyen. Igen. Ez a... Mi is ez a ne lépj a lávára? Nem tudom. Valami ilyesmi. Van egy ilyen? Én nem hallottam meg erre. Van valami hasonló, nem tudom mi a cím egyébként. Én is csak láttam, hogy ajánlotta nekem. Uh-huh. Van ilyen, tehát csinált már ilyen vetélkedőt, nem tudom ez milyen. De egyébként ez biztos jó lesz, hát értelemszerűen nem lesz benne gyilkolászás, meg vér. Uh-huh. De biztos faszán meg lesz. Fluoriza láva, köszi. Igen, azaz. Szóval, ja. Megnézzük, hogy milyen lesz. Isten igazából miért ne próbálnák meg? És lehet bejön. Véleményezni lehet ezek a dolgokat. Szerintem egyébként rip. Tehát szerintem ez egy ilyen olyan fél lesz, hogy valami félelmetes. De ugye... a YouTube-on iszonyatosan nagyot pörögtek ezek a témájú videók, amikor megpróbálták tudod megcsinálni. Biztos vagyok benne, hogy nézni fogják uh-huh. az elején, nagyon. Uh-huh. Csak az a baj, nekem az a véleményem, hogy ugye pont ezt az aspektusát veszik, tehát nem tudják megvalósítani az egésznek, ami miatt nézték az emberek a sorozatot. Ez igaz. Hogy mondjam nektek? Tehát azt az aspektusát meg fogják valósítani, amire a Squid Game-et annyian nézték. Uh-huh. Mert ezt is azért fogják sokan nézni, mert sokan nézik. Tehát az a része működni igen, fog, ez igen. Az öngeneráló cucc. De miben tud más lenni ez, mint egy bármilyen vetélkedő? Azon kívül, hogy ilyen rózsaszín cuccban vannak maszkban, vagy nem tudom, értem, mit mondok. Tehát ugye a témáján kívül hogyan tudod... Szerintem sehogy. Hogyan tudod egyedivé tenni? Hát a játékokkal talán. Jó, igen, de érted, nekem egy kicsit ez olyan, tudod, hogy most mit tudom én, mint a két quizműsor, az egyikben néni kérdez, a másikban bácsi. Tehát, hogy így, érted? Tehát nem tudom, hogy miben tudnak különbözni a többitől. Uh-huh. Nekem ez volt az első ilyen gondolatom ezzel kapcsolatban, hogy olyan, mint ott két hullámvasút közötti különbség, hogy az egyik tudod szupermenes, a másik meg Incredible Hulk-os, és akkor így az egyik azért durvább, mint a másik, mert zöld. Tehát érted, mit mondok? Tehát mondjuk mit tudom én, egy ilyen mostani ilyen akadály, tehát ilyen valamilyen fizikai próbákból álló, vagy mentális próbákból álló vetélkedőtől annyiba fog különbözni, más lesz a neve? Ennyi amúgy szerintem, ja. Mondjuk jó lenne, hogyha kitalálnál benne valami izgalmasat. Igen, csak ugye... Ami feldobná pluszba. Nem tudom. Lehetséges, hogy lesz benne, és most ismeretlenül mondom neked, mivel hogy nem tudjuk, hogy milyen lesz még a show, de a Squid Game-nek nem ez volt a lényege a sorozatnak. Mm. És nem tudom, hogy mekkora nyomást tudnak helyezni arra a 456 játékosra, amíg esetleg ki tudnának hozni olyan szituációkat, mint amik a Squid Game-ben voltak. Mm. Mert ugye a legtöbb ember az jó, nem a legtöbb ember, mert azért, na. De nagyon sokan ugye, amikor azt mondják, hogy úristen, lesz valós Squid Game, akkor mit mond? Úristen, meg fognak halni. Igazából a Squid Game-nek nem ez volt feltétlenül a lényege, mm-hmm.
Mert hogyha tegyük fel, meg tudnának egy ilyen vetélkedőben valósítani olyan szituációkat, amikben mondjuk ilyen teljesen, hogy is mondjam, organikusan tudnának szövetkezni emberek egymással, elárulni egymást. Igen. Stb. Én is erre gondoltam. Akkor az egy izgalmasabb dolog lehetne, és így tudna változtatni a dolgokon. Ugye ezt így próbálja lemodellezni néhány esetben az ilyen survival, meg ilyen dolgok. Uh-huh. Persze ugye ez ilyen fake dolog. Kérdés, hogy mondjuk mit tudom én, egy adott feladaton belül mennyire lehet ezt így megvalósítani? Vagy hogy milyen nyomást lehet helyezni az emberekre, hogy ezek organikusan történjenek meg, ne pedig egy ilyen megjátszott szituációval. Ez az, ami a Squid Game-nek igazából a fő lényege volt, az egyik fő lényege a vetélkedőt tekintve, ami nem tudom, mennyire megvalósítható. Jó kérdés, de mondjuk, hogyha kitalálnak egy fasza rendszert hozzá, akkor meg lehet csinálni. Most miért ne? Érted? Hogy kialakuljanak ilyen klikkek. Sima. Szerintem ezek mondjuk, hogyha belegondolsz, egy valóságshowba is kialakulnak alapból. Igen, de az nem vetélkedő. Nem. De hogyha ott kialakul, akkor itt miért ne? Hát, na jó, csak érted, tehát ez olyan, mint a póker. Érted, hogy ha nincs nyomás, akkor, tehát ha nincs tét, úgymond, jó, persze pénz, a pénz az tét. Hát elég. Én értem. De ugye a Squid Game-nek az volt a lényege, hogy az adott feladat annyira abszurd és annyira groteszk volt, mint olyan, hogy akkora nyomás alá helyezte az embereket, hogy nem a logikus döntéseiket irányították, hanem ilyen ösztönből cselekedtek. Na most ugye milyen ilyen feladat elé tudsz állítani embereket, amiben tudod, hogy mindenki vigyáz rád, amiben akkora a nyomás, hogy ilyeneket váltson ki belőled. Ja, mondjuk azért a pénz az elég nagy nyomás. De ebben. Ez a más vetélkedőben is van pénz. Van. De... Kicsit olyan, mint a ropiba pókereznék, érted, mit mondok? Igen, értem. De mondjuk az, hogy ha tudod, hogy kiejtesz valakit, és azért több pénzt kapsz. De ez minden vetélkedő, Jani. De valahogy ott nem így van, érted? Hát van, ahol így van, van vetélkedő, amiben így oszlik el a pénz. Igen. Hát nem tudom, majd meglátjuk. Csak csinálnak valamit. Mert ezeket gondolom, hogy nekik is felmerültek ezek a problémák. Meglátjuk. Nekem is remélem. Meglátjuk. Elmenetileg az egész világról lehet majd jelentkezni. És 4,56 millió a díj. Amit az utolsó ember, az utolsó, aki megmarad, nyer meg. Brutál. Úgyhogy, igen. Nem rossz ez. Nem részletezik, nem hogy... Nem forint. Dollár, persze, hogy dollár. Azt írják, hogy meglepetésekkel teli lesz. Na. Meg hogy elméletileg nagy csavarok lesznek, és hát nagy feszültséget ígérnek. Tehát lehetséges, hogy erre akarnak rápörögni. Remélem, hogy nem csak annyi, hogy így rácsapják, hogy... Ugye, tesznek ezek erről, megírják, lesznek beépített embereik, akik szkriptelt szöveg alapján nyomatják. Ez a Netflix. Már pont Szikétől kaptunk linket, már lehet jelentkezni. Igen, van valami oldal. Van egy ilyen Squid Game Casting. Na. .com. És akkor itt van Global, US, meg UK. Tessék. És akkor lehet jelentkezni stábtagnak, vagy nem tudom, gondolom. Aha. És mennyi a korhatár? 21 év. Wow. Hát globál, úgyhogy gondolom, hogy... 4 hétig fog tartani a forgatás. 2023 elején kezdődik, azt írják. Igen. Hát na. Na mindegy, úgyhogy így lesz megoldva ez a dolog. Nem tudom, hogy mennyire lesz, mondom, így sikeres. Attól függ, hogy mennyire tudnak belemenni ebbe az egész dologba. Uh-huh. Az biztos, hogy már most leszegezem, hogyha bármilyen ilyen jog engedi, akkor a Twitch-en fogják nézni az emberek. 100%. Ja. Igen. Az a nagy helyzet, hogy... Itt fogják nézni az emberek részeket sorra. Ez is olyan lesz, mint a Masterchef. Bár amúgy az egy Netflixes tartalma, nem nagyon szoktam itt látni. Nem. Szerintem bár ha Netflix lennék, én megengedném. Amúgy. Végül is. Tehát ez most olyan, mint hogyha bármi értelme lenne annak, hogy a Netflixen nézik az emberek ezt.
az előfizetőkre, most érted, az előfizetés szempontjából nem olyan jó. Nem, hogy megnézik ingyen a Twitch-en. Hát de ez az egy műsor. De hát igen, igen. Egy darab műsorsorozat, mint olyan. Most nyilván, nem hiszem, hogy valaki az fog meggyőzni, hogy előfizessen a Netflix, hogy pont ez a műsor, érted? Bár nem tudom. Hát, nem tudom, szerintem a maga az, hogy ugye a brand értéke nő azzal, hogy ez van. Tehát most a Netflix hogyan győz meg arra, hogy előfizess? Hát a tartalmakkal, gondolom. Hát azt hogy látod, ha nem vagy előfizető? Tényleket? Hát de gondolom, hogy írnak róla. Hát nem, de érted, valamit látnod kell, hogy tehát, hogyha most ezt úgy fognák fel, hogy ez egy ilyen promó, mert biztos, hogy borzasztó népszerű lesz az elején, lehet, hogy működne. Ja, hát lehet. Mint ilyen marketing. Lehet. Mert mondjuk az első rész megnézni, uh-huh. A többi meg Netflixen van. Igen. Ja. Előfordulhat. Bár hogyha lehet, biztos vagy benne tényleg, hogy itt nézni fogják. Volt ilyen globális, amikor Gordon Ramsay-vel, hát nem interjú volt, csak megkérdezték tőle, hogy tudja, hogy az Twitch-en nézik a Masterchef-et, meg hogy ennyire népszerű, meg ilyenek. Annak volt egy ilyen következménye, és azt például azt tudom, hogy valami borzasztó sok ember kezdett el főzős vetélkedőket nézni utána. Hát elhiszem, megjött a kedvük. Mindenhol, ahol találtak. Aha. Csak azért, hogy legyen. Igen. Hát alapvetően ugye a pénzfal, ami elzárja az embereket, ugye az előtt tudsz népszerűsíteni valamit. Igen, a trailer is azért működik, mert ingyenes. Ja. Alapvetően, meg a próbaidőszak is azért működött, mert ingyenes volt. Na mondjuk az még mindig van. Én úgy tudom. Vagy nincs már? Valamit beszéltünk róla egyszer egy happy hour-be, hogy azt... Szerintem hogy azt, hogy a trial időszakon változtattak, mert ugye, hogy folyton azzal úsztak. Azt tudom. Tovább, hogy mindig új account, új account. Csak szigorítottak rajta, hogy... Lehet, hogy szigorítva lett csak. Valami változott ezzel kapcsolatban. Uh-huh. Na mindegy, érdekes amúgy. Meg akkor jön a második évad is a film, vagyis a sorozatból. Jön, igen. Mondjuk ezt sejtettük valahogy. Az a baj, hogy igen, tehát amit írtak, ez egy nagyon okos gondolat egyébként, hogy ilyen Netflixes kollab lenne, hogy összekapcsolni a Twitch-el. Ha nem az Amazoné lenne a Twitch, akkor még azt mondanám, hogy erre van is esély. De mivel az Amazon Prime-nak konkurencia a Netflix, így nem hiszem, hogy ilyen lépésre tudnának rámenni, bár nem lenne rossz. Hát nem. Egy hónap helyett egy hét. Én is így tudom, Kovi, hogy valami rövidebb időszak lett a trial. Ja, hogy lerövidítették. Aha, hát az lehet, simán. De biztos, hogy van trial. Tehát, hogy pont emiatt, amit mondasz, hogy legalább megnéz, hogy mi van ott. Nem, az szokott lenni, meg elvileg azt hiszem, hogy valamilyen szinten ez mindenhol van. Tehát az összes ilyen előfizetői platformon. Uh-huh. Igen, a Prime konkurencia a Netflixnek. Igen, az. Hát, hogy a fenében lenne? Az, alapvetően az. Látod, milyen gyorsan változnak az erőviszonyok egyébként. Pont tegnap néztük Janival a tőzsdén, hogy mit ment a Netflix. Bakker, srácok, 560-570 dollárról, ez idén, tavaly még több volt, igen. De csak idén 570 dollárról 170 dollárra esett a Netflix részvények ára. A tőzsdén. Ja, brutál amúgy. Akkorát droppolt, mint a rohadt nem tudom mi. Tehát valami iszonyat, hogy mennyire gyorsan változnak ezek a cuccok, és ugye ezzel párhuzamosan vált ugye a Rest of the World-on HBO Max-re az HBO Go, uh-huh. És az meg ugye ilyen óriási felhasználói aptik volt, az se tett jót, és így billent egy ilyen nagyon nagyot minden. Igen. Nagyon gyorsan változnak ezek a dolgok. Emlékezzünk csak vissza arra, hogy azért nem lehet biztosra menni, és azért kell mindig konkurenciának tekinteni gyakorlatilag ezeket a dolgokat, mert gondoljunk bele, hogy gyakorlatilag a globális social platformok, amikről azt gondoltuk, hogy úristen, hát ez a legnagyobb a világon, ilyen egy-két nap alatt úgymond mentek a süllyesztőbe. Persze. Hogyha belegondoltak. Tehát ez mindenki ezt a szolgáltatást használja, ez a legnépszerűbb valami, és így úristen, egy év múlva senki sem emlékszik már, hogy mi volt a neve. Uh-huh. Igen, a Bitcoinnál is van gond. Ja, van. Van gond, az is esett most nagyot, hogyha mit tudom én. Meg ilyen, az Ethereum. Igen, ilyen egy-két hónapra nézitek, akkor van. Most negatív hír volt az is, hogy nagyon, tehát ugye mindig, mikor egy hírt közölnek, akkor mindig próbálnak tudni ilyen nagy kontrasztot teremteni azért, uh-huh. Hogy minél ütősebb legyen, meg hatásosabb a clickbait. De most pont azt mondták, hogy ugye a Super Bowl-on volt
egy ilyen óriási nagy szám, igen, a Coinbase. Nem a crypto.com? Crypto? Vagy nem az? Az mindegy, valamelyik kriptos wallet, vagy oldal, igen. Igen, annak fél idei reklám volt, ami ugye hát a legdrágább reklámblokk a világon, és ugye erre tudnak költeni a gondolat, és most valami 1100 alkalmazottat bocsátanak el. Tehát, hát igen. Így ez volt a nagy. Igen. Crypto.com. Én Coinbase-re emlékszem. Vagy a Coinbase, lehet, hogy az mondom, voltam. De lehet, hogy kriptó volt, tök mindegy. Coinbase volt, köszönöm szépen. Coinbase volt, a Crypto.com a Staples Center-t vette meg. Igen, meg azt hiszem Crypto.com az Forma 1-be is szponzor. Ja. Egyébként. Igen. Na mindegy, szóval mindennel gond van. Az a lényeg. Hát erről tegnap is beszéltünk. Tehát minden az égvilágon. A világ történései mindenre hatással vannak. Nem mindig közvetlen hatással, mint például a Bitcoin esetében, hanem közvetett hatással. Tehát ugye történnek a dolgok, és akkor egy ilyen, hogy is mondjam, ilyen hógolyó effektusban ugye végül minden mindenre hatással lesz. Úgyhogy ja, úgyhogy ott is probléma van. Mindenhol probléma van igazából. Hát ja. Ilyenkor jó elgondolkodni, hogy mi az, amiben érdemes befektetni. Amikor így lent van minden? Hát igen. Csak ilyenkor kell jó döntést hozni, és akkor az ember jól is járhat. Annyira nem értek ehhez a ezekhez a befektetések az örömmel. Nagyon nehéz eligazodni, főleg. Én is mondanám piacon azt, hogy az meg ennyit esett a Netflix, tehát gyakorlatilag ugye úristen, tehát harmadára esett vissza. Igen. Hogy most így, és hogyha most vennék, mi van, ha visszamegy? Honnan a faszokból tudja, hogy valahol visszamegy, érted? Igen, pontosan ez van benne. Ez a baj. Hát, de amúgy most viccen kívül globálisan minden lecsökkent szinte. Így a tőzsdén, az ilyen nagyobb részvények, meg az ilyen népszerű részvények, amiben így érdemes volt mondjuk fektetni, azok így mennek lefele. Igen. Igazából tehát azok a dolgok, amik nem szentimentális értéket képviselnek, azok mind esnek. Uh-huh. Mondom, igen, de mert mindenre hatással vannak. Amik szentimentális értéket képviselnek, azoknak az ára nem fog változni sose. Uh-huh. Már látom, itt írnak néhányan példát, ilyen gyűjtői dolgokkal kapcsolatban, meg ilyesmi, mibe fektetik az emberek a pénzüket, azok sose változnak, meg azok gazdaságtól függetlenek. Nekem mindegy, csak tudjak venni videókártyát. Hát így is fel lehet fogni ezt a dolgot, igen. Jó, Istenem. Igen. Ilyen ez. Változnak a dolgok, meg hát most ez egy ilyen időszak. Igen. Meglátjuk, hogy mi lesz. Nagyon nehéz következtetni. Nyilvánvalóan megpróbálni meg lehet, csak az a baj, tudjátok, hogy most szignifikáns hozammal csak ilyen nagyon kockázatos dolog rendelkezne. Tehát az a baj, hogy most mit tudom, az, hogy veszel, mit tudom én, 20 forint egy Netflix részvényt, hogy tök mindegy, hogy milyen magas, hogy a Netflix abból nem lesz nagy pénzed, olyan nagy pénzzel, aminél meg számítana, meg nem mernek az emberek belevágni. Hát igen. Meg még lehetne is, csak hosszú távon. Maximum. A ház az nem lehet szentimentális érték, de az a baj, hogy a kérdésed az most is ugye ilyen egyirányú, amerről a sodrás visz. Tehát pont arról beszéltem, hogy ugye a szentimentális értéket képviselő termékeknek nem esik le az ára. Igen. Tehát hogyha a ház is szentimentális érték lenne, akkor sose esne le az ára, te pedig azt szeretnéd, ha leesne. Szóval ez pont a fordítottja a dolgoknak. Az ingatlan piacról sok mindenki beszél, hogy kidóra, meg felrobban, meg minden. Állandóan minden évben erről van szó. Hát ez pont olyan, az meg nem megyünk bele. Ez tényleg. Nem megyünk bele, hogy pont milyen, de valószínűleg nem fog most még a közeljövőben bármilyen óriási drop bekövetkezni. Szerintem se. Jobb, hogyha nem megyünk bele. Vannak dolgok, amikről van az embereknek véleménye, hogy miért történik, és nem úgy van. Ja, persze. Meg hát az a baj, hogy ezeket annyira néz átlátni, ezeket a különböző piacokat. Jó, abszolút. Akik naponta foglalkoznak vele, se tudják pontos, hogy mi van. Hát azt, hogy mi van, azt talán sejtik. Hát azt, hogy mi fog történni, azt nem. Az nagyon nehéz ügy. De most nézd, azért, hogyha belegondolsz, most olyan ember, aki mondjuk ingatlan piacon, akár csak olyan szinten jelen van, hogy mondjuk ingatlanokat ad el. Azért azt látja, hogy az árnövekedéshez képest milyen tempóban tudnak értékesíteni. És nyilvánvalóan az ember nem hülye, azt látja, hogy mit tudom én, másfélszer annyi áron is ugyanannyi ingatlant ad el, mint 5 évvel ezelőtt, akkor nem fogja azt mondani, hogy hát tartott a helyzet. Persze. Sajnos. Igen. Igen. Én is ezt hallottam, Medli, hogy valamennyire fog stagnálni az év vége felé, és utána kérdője, hogy mi történik.
Hát majd, látjuk, na. Igen. Azon egy igazság, hogy manapság már tényleg annyira magasak az ingatlan árak sok esetben, hogy a támogatások sem nagyon segítenek. Hát igen, igen. Nyilván segítenek, most szó se róla, nyilván segítenek, csak hát ugye ott vagy, hogy nagy a különbség. Sokan azt mondják, hogy ugye, jól tudom, már nem akarok hülyeséget mondani, de mostanában járnak majd le a hitelmoratóriumok, nem? Akik még igényelték pluszba, hogy tudod, meghosszabbítják. Igen. És azt mondják, hogy sokan, hogy tudod, azzal lesz probléma, hogy azt nem fogják tudni sokan fizetni. Tudod, az ilyen babaváró után, meg ilyen mindenféle támogatás után, és az fogja kicsit így rendezni az ingatlan piacot. Uh-huh. Hát nem tudom, ebből mennyi igaz. De amúgy logikusnak logikus lehet. Igen. Igen, gőzöm sincs, ez a baj, nem tudom, hogy ott lesznek-e problémák, vagy sem. Igen, akkor lesz baj, hogyha nem tudják fizetni ezeket a hiteleket majd az emberek. Igen. Borsz, ez is igaz egyébként, itt Debrecenben nyilvánvalóan én csak egy ilyen kis szeletét látom ennek a dolognak, de nem tudom, hogy az arány az-e, amit mondasz, de meg amiatt, hogy Debrecen egyetlen város, de ugye megdrágultak az ingatlanok, mint a kurva élet, ennek ellenére veszik, mint a kurva élet. Hát igen. És az valóban az egy hatalmas részük külföldi, uh-huh. akik itt Debrecenben ingatlant vásárolnak. Hát befektetés. Sok esetben igen. Nem pedig olyanok, tudod, akik éppen ki tudták matekozni a babaváró hitellel. Igen. Mondom, én nem tudom, hogy ez milyen arányban van mondjuk globális, vagy Magyarország szerte, de csak így meg tudom erősíteni, amit mondasz, hogy van benne igazság. Nem biztos, hogy ilyen az arány, uh-huh. de sokan. De sokan. Hát, ja. Ott is sok, igen, főleg akik közel vannak határokhoz, meg mondom, nálunk rettentő sok külföldi liák van, és hát lássuk be, a nagy részüknél nem nagyon szaraznak ilyen albérlettel. Na, mindig érdekes, kibassza a taknyot. Amúgy, igen. Mikor megmondják, hogy mennyi, még röhög is egy kicsit. Mennyi? Ez itt amúgy tényleg szokás. És ez így működik. Hogy nem bérelnek. Jó, sokan bérelnek ettől függetlenül, hát de van egy réteg, aki így idejön, és így vesz egy lakást. Igen, és mindig is volt. Az a durva, hogy ez már ilyen 2005-6-7-ben is ugyanúgy jelen volt itt, mint eddig is. De mondjuk szerintem valószínűleg Budapesten is megfigyelhető ez a jelenség. Én nekem van egy olyan érzésem. Ja, hogy ne. Meg az a durva, hogy vannak olyan külföldi diákok, akiknek a családja megvesz 10-et, és ők adják bérbe a többi külföldinek. Hát, azt tudod, csak így nézek, hogy... Az nem semmi. Mondom, fateron... Az nem semmi. Fateron... 200-ba van, geci. Úgyhogy ilyenek is előfordulnak. Igen, mindenhol, egyébként igen, igaz, kokoscsiga, hogy mindenhol megnövekedtek az árak egyébként. Ez egy iszonyat. Lehet, hogy a mértékek különböznek, de pont mikor Vájpistával beszélgettük a podcastben, meg a podcast előtt, ő is mondta, hogy ők sokat járnak Amerikába, hogy ott kint is olyan horrárak lettek, hogy valami katasztrófa. Mm-hmm. Nyilván államfüggő, hogy mennyire, de brutális. Mind a bérlés, mind a vásárlás, minden kurva drága. Lett ott is. Sajnos most egy ilyen trend megy. Hát ez egy ilyen időszak. Meglátjuk. Bár mondom, szerintem itt Debrecenben nem nagyon fog leállni ez a téma. Valami nagyon nagy, nem tudom, valami olyan gazdasági helyzet kell hozzá, hogy változzon, hogy nem hiszem, hogy ez elő. Na, de érted, erre max tudod így távolról, vagy a saját példáinkon keresztül tudunk beszélni, de nyilván nem lát bele az ember, meg nem ért hozzá, hogy mi miért történik. Uh-huh. De mondom, néhány dolognak utána lehetne olvasni. Az a baj, hogy ez a divat hülyének lenni dolog, ez nem volt el. Hát nem. Kiírat bárod az internetre, találsz egy másik barmot. Uh-huh. Igen. Így van. Vagy ugye a legrosszabb fajta, like. Ugye az a legrosszabb, aki csak belájkolja, tudod, nem merem írni, de... Tudod, és az a baj, innentől ez a divat. Meg te nem tudsz odajönni és azt mondani, hogy figyelj, ez nem így van. Mert uh-huh. akkor aztán jönnek a pirannyák, geci. Hát, igen. Szóval ez sajnos. Szopó. Ez szopó. Hú, azokat se irigylem, akik építkeznek. Ott meg az alapanyagokkal ugye most vannak problémák. Vissza tudok kanyarodni arra, amikor a bitcoinról beszéltünk. Mivel nincs gond? Jó, igen. Gyakorlatilag minden nem most. A külföldre jövő bevétellel. Hát talán azzal nem. Igen. Most, hogy ilyen gyenge de teljesen mindegy, mert hogyha tudod forgatnod kell a pénzed, akkor itthon a drága.
Igen, ugyanott vagy. Úgyhogy ez van, úgyhogy sajnos, sajnos. Én ezért értem meg azt, hogy hogy frusztráltak. Uh-huh. Meg hogy mindenki negatív. És hát ezért kell örülni a 4-0-ás eredményre. Látod, Pisti? Hát rajtuk sokat segíti. Legalább egy kis öröm, érted, így a hétköznapokban valami történik, hihetetlen. Ja. Hát lassan már minden drága lesz, az biztos. Ezzel egyet tudok érteni. Nem tudom, hogy kicsit talán mentálisan kellene átállni, de úgy meg nehéz. Nehéz, mert könnyebb felfele mutogatni, vagy oldalra, vagy más emberekre. Az a baj, sokan ebbe esnek bele. Uh-huh. Nem miattam van. Nem én kerültem ebbe a helyzetbe. Beleraktak. Uh-huh. Másoknak jobb, akik máshol élnek, annak jó, aki csókos. Ezek mindig könnyebb ezekbe bennem. Hát most meg főleg könnyű bármire is fogni, amiben van is valamilyen igazság. Globálisan elég sok minden történik, ami ez, a szar helyzet. Ezért durvább Igen. ez a helyzet. És ez így is van egyébként, és mondom, megértem. Én megértem. Igen. A pénz nem vesztett az értékéből, le kéne kövessük a piacot, Pisti, most már kevesebb pénzt kéne adni. Az embereknek? Az embereknek, hogy néznek, mert hát infláció. Igen. Erre nem gondoltam. Az biztos, megértem egyébként Sundance, amit mondasz, hogy nehéz optimistának maradni, de azt is meg kell érteni, hogy miért van olyan sok pessimista ember. Uh-huh. Kilátástalan sok helyzet. És főleg, amikor ilyen külső dolgok történnek, amikre tényleg semmilyen ráhatásunk nincsen, akkor vannak problémák. Uh-huh. Mindenhol, Dökszeon, mindenhol. Ha klímaszerelésről beszélsz, ha autóalkatrészről, mindenhol egy szopás van. Mindenhol egy ilyen végtelen szopás van, pedig muszáj lenne egy kicsit átállítani a gondolkodásmódot, mert ez így nem, az a baj, hogy hosszú távon nagyon nem lesz jó. Nagyon nem lesz jó, mert ilyen szituációkban, ezekben az esetekben, ezekben a társadalmi helyzetekben jönnek elő a faszok. És kezdenek el az emberek hallgatni a bal faszokra. Uh-huh. Akik visszaigazolják az embernek gyakorlatilag az ilyen ösztönös, nem túl jó gondolatait azzal, hogy hangosan beszélnek. Ez a baj. És akkor így, tudjátok, lesznek ilyen TikTok, meg Instagram, meg Twitter véleményvezér emberek, érted, akik ugyanolyan gyökerek, mint 6 évvel ezelőtt voltak, csak most összesimul a közgondolattal az, amit mondanak, és ettől most így, oh yeah. És mennek a bevásárlós haul videók. Nem a bevásárlós haul videóra. De az is ennek az eredménye. Azt beszéltük a múltkor. Na, de az annyira nem negatív. Nem, egyébként nem negatív. Csak hogy durva, hogy ezek is megjelennek. Igen. Igen. Sajnos. Igen. De ilyenkor nagyon veszélyesek ezek a dolgok. Homo sapiens? Sapiens? Ezt még nem hallottam. Ez lenne most? Hát, amit mondtál a haul videókra, mondta, ja, hogy sapiens. Ja, hogy sapiens. Ja, értem. Hogy tudjuk, hogy mi a helyzet Ausztráliában? Én annyira nem követem Ausztráliát. Nem tudom, ha a social platformokat kérdezed, akkor tőlünk egyen nyugatra van. Igen. Ott én úgy tudom, hogy ott kenguruk is vannak. De mi van? Mi van Ausztráliában? Mi történt? Nem tudom. Történt valami ott? Nem tudom, mi van. Sose fog kiderülni. Közöm, ez most hogy jött ez a kérdés? Nem tudom. Mostanában nagyon sokat látom ezt az országnevet, csak nem arra használják, nem úgy, amire igen. Te kérdezted. Sose tudjuk meg. Szerintem és többen tudnának róla, hogy valami lényeges dolog lenne ott, nem? Amúgy Ausztráliában laknak az osztrálok. Uh-huh, igen. Ha nem tudtátok volna, ott vannak az osztrálok. Igen. Nem tudom, mire gondolsz, különleges terület, egészen
Érdekes egyébként így evolucionárisan Ausztrália, hogyha erre céloztál, ugye egy ilyen elzárt sziget, amin belül ugye sokkal több mutáció tudott előfordulni, mint a sokkal sűrűbben lakott, meg diverzett területeken. Emiatt van az, hogy annyi állat van ott, ami máshol nincs. Igen. Ezen kívül... Még régen egy börtönsziget volt. Az nem? Is volt, igen. Az volt. Én úgy tudom. Az is volt. Ez volt Ausztrália, de azóta azért egész jó. Igen. Az emberi evolúcióban is ott volt a legtöbb változás. Uh-huh. De nagyjából ennyit tudok most hirtelen Ausztráliára mondani, nem tudom, hogy mi lett volna a kérdés. Volt erdőtűz? Volt, sajnos. Meghaltak a koalák. Szegények, nem tudtak lemászni a fáról. Emlékszem, hogy ezt beszéltük egyszer. Na mindegy, nem derül ki, nem tudom, hogy mi történik Ausztráliában. Pedig azt hittem, hogy történt valami fontos, és lemaradtunk. Én is azért voltam. Na mindegy. Akkor ezek szerint nem. Vagy az úriember rájött, hogy Ausztriára gondolt, mert ott történt valami, és most már nem ír. Igen, mert ugye azt látom, hogy nagyon sok szó esik mostanában Ausztriáról, uh-huh. A magyar social médián, és úgy szemfüle, ha szemfülesek észrevehetik, hogy azért jó párszor Ausztrália. Hát, hogy a fenében? Nehéz ez. Nem tudom, ki találta ki. Igen. Én azt gondolom, hogy akik nem biztosak magukba, azok használják az osztrák kifejezést, és akkor nem lesz. Akkor nincsenek félreértések. Osztrák és osztrál. Biztos nagyon izgult, vagy németes volt, vagy autokorrekt. Igen. Igen, az lehet. Igen. Úgy ez van, de pontosan autokorrekt, azaz általában ez szokott lenni. Vagy nagyon izgult, mikor írta. Hát na. Úgyhogy erről ennyit, de nem, ott sem tudom, hogy mi újság. Mármint Ausztriában. Én nem tudom, nekem most volt egy ismerősöm Ausztriában. Biztos, hogy ott volt? Biztos, hogy ott volt. És arról számolt be nekem, hogy fel volt háborozva, hogy vett egy kólát, ami nem Coca-Cola volt, hanem valamilyen olyasmi, mint a kóla, és 4 eurót fizetett érte. És így mondta neki, hogy hát ez boldog. És ez nem volt fel háborozva? Miért vetted meg? Kérdezte tőle, hogy miért vetted akkor meg? Miért vesz olyan kólát, ami nem kóla? Ami nem kóla, 4 euróért. Nem tudom, mi lehetett. Nem tudom, ki ez, de üzenem neki, hogy miattad van ilyen kóla, bazd meg, mert ha nem bennétek meg a nem kólát, akkor nem lenne ilyen szak. Főleg nem 4 euróért. Nem tudom. Lehet, hogy koala volt. Lehet. 4 eurós koala. Ausztriában. You know? Összeért. Ha, Istenem. Nem tudom. Nem lehet véletlen. Hát 4 euróért amúgy egy koala, ez megéri. Nem tudom. Elméletileg ott is minden nagyon drága. Ezt hallottam. Ennyi. De nekem ez jött le ebből. Nem tudom, én mindenféle dolgot hallok mostanában Ausztriáról. Igen. Aha. De hogy jobban, nem tudom. Tehát én egyre jobban, nem tudom, az a baj elszomorít, és ezekben nem szabad belemenni, srácok, de én egyre biztosabb vagyok benne, hogy a társadalomnak egy szignifikáns része nem volt még Ausztriában. Lehet amúgy. Mármint úgy értem, hogy soha. De soha az életbe. Igen. Mert... Azokkal a dolgokkal kapcsolatban, amiket mondanak róla. Ja. Hát nem tudom. Pedig nincs olyan messze amúgy. Nincs, mert sokan ott laknak. Legtöbben át tudnak sétálni. Igen, igen. És még közülük is vannak sokan, akik nem voltak ott. Érdekes. Hát nem vonzza őket annyira. Lehet. A szép hegyek, pedig amúgy szép ország. Na mindegy. Lehet, amúgy, igen, a TikTokon lehet tájékozódni, ott vannak vlogok. Vagy ilyen vlog kezdemények. Where to go in Austria. Top 5. Igen. Part 1. Igen. Nem tudom. Nekem Ausztria sose volt ilyen nagyon, nagyon kedvelt úti cél, pedig majd nem rossz. Nekem se volt olyan nagyon favorit, de hogy amikor ott voltam kint, nekem mindig nagyon tetszett. Há, vannak szép helyek. Iszonyatosan szép helyek vannak. Vannak szép helyek. Van az a kedvenc helyem, ahol voltam Ausztriában, az a Hallstatt. Hallstatt? Jó, remélem jól mondom, bassza meg. Nem tudom, biztos. Mindjárt mondom. Az egy kurva nagy tó ilyen hegyek között. Igen, Hallstatt, azaz, Hallstatt, nagyon szép. Keresetek rá Google-ben, Hallstatt. Leírom. Ő az.
Uh-huh. Eszméletlenül szép hely, brutál. Azt egyszer érdemes megnézni, és nincs messze. Tényleg uh-huh. nincs messze. És ilyen, ha valami nagyon szépet akartok látni. Igen, nem, amúgy nem sok helyen voltam én se, így Ausztrián belül, de egy pár kisebb. Én sem, tök szopás amúgy Ausztriában az, hogy tudod, amikor egy külföldre akarsz, de azok mindig így messzebb mész. Aha, mindig igen. messzebb mész. Csak átutazol rajta, és így... Ha már ott vagyok, akkor... Pedig amúgy vannak pedig, jó helyek. Hogy a fenébe ne? Hogy a fenébe ne? Biztos, hogy vannak amúgy nagyon igen. szép helyek ott. Nem tudom, mostanában tényleg sok szó van róla. Nem tudok igazából mit hozzáfűzni. Én sem. Azt tudom, hogy sokan dolgoznak kint. Nagyon sokan dolgoznak. Hát főleg Nyugat-Magyarországon, ahol nem annyira evidens. Igen, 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 igen. Németországban is sokan dolgoznak, meg Angliában is sokan dolgoznak. Nem tudom most, hogy van az arány, hogy hol dolgozik a legtöbb magyar. Hát azt tudom, hogy ideig Anglia vezetett, ez biztos. Igen? Hát szerintem ott biztos nagyon sokan vannak. Nem tudom, ez egy érdekes dolog, hogy hol. Amerikában is sokan vannak ki nagyon. Hát tudom, de szerintem Anglia az ilyen toppos. Anglia toppos. Az biztos vagyok benne. Ja, nem, bocsánat, London, igen, ja, nem Anglia. Így van. Csak London. Csak London, ne áruljtok. Csak London. Máshol senki sincs Angliában, csak Londonban. Szerinted, Burista, szerinted van, aki Magyarországról így beszél, Budapest? Persze. Hogy az Magyarország? Most jut eszembe. Biztos, hogy van amúgy. Na mindegy. Még, igen, London. Még mindig az a top? Mindig az, gondolom, hogy az a toppos. Uh-huh. Aztán Németország, nem? Nekem az aztán logikus. Meg a német. Igen. Valahogy úgy. Nem tudom, mindjárt rákeresem. Anglia, Németország. Mondjuk Ausztriában is, mondom, biztos sokan vannak. Svájcban ugye azt tudjuk, hogy ott az orvosok vannak. Meg Svédországban. Ott csak. Ott kifejezetten csak, igen. Jézus Isten, ezt nem kellett volna beírni, nem kellett volna rákeresni Google-be. Az angolok például így beszélnek Magyarországról, vagy Pestre jönnek inni? A fenébe. Gondoltam. Na jó, de hát végülis az ilyen, hogy mondjam neked, adok-kapok, mivel Londonnak hívjuk Angliát. Igen, úristen, mikor ilyen PDF-ek nyílnak meg, bazd meg. Abban vannak az igazi jó adatok. Azt hiszem. Az official. Írtam itt a rumájt. Az official. Ja, a forrás 95%-a Wikipedia. Top 3 hely, ahol magyarok dolgoznak, és a harmadik hely Magyarország. Mi? Nem tudom. Nem tudom, kim volt Ausztráliában. Csak nem. Ennyire nem lehet rossz a statisztika. Igen. Azt nézem, hogy 2020. Európai országban élő magyar állampolgárok száma. Igen. Igen. Hát én azt látom, hogy a német a legtöbb. Német? Németországban többen dolgozom, mint Angliában. Hát, nem tudom, most azt látom, hogy a magyar munkavállaló 2020-ban így úgy képzeld el, hogy nagyon közel van egymáshoz Németország, Anglia és Ausztria. Aha. És a többi ország, tehát úgy képzeld el, hogy nem tudom, hogy ez a mennyire jó ez a statisztika, de 2020-ban 91 ezeren dolgoztak Ausztriába, 85 ezeren Angliába, tehát Ausztriában többen dolgoztak, mint Angliába 2020-ban, és Németországban 103 ezeren. Wow. És 60 ezeren az összes többibe. Aha. Tök de érdekes. Jó, basszus. Nyilván most ez 2020-as adat, de meglepő. Na jó, de 2020-ban is azt mondtam valahogy, hogy Angliában dolgoznak a legtöbben. Valamiért azt arra gondoltam, de akkor ezek szerint nem. Tehát akkor Németország, Ausztria és Anglia. Igen, ezek a topposak. Az ott élő emberek és az ott munkát vállaló emberek statisztika nem ugyanaz, de én a munkavállalókat néztem. Na várj egy kicsit, akkor ők azok, akik hivatalosan be vannak jelentve külföldön. Ők azok, akik magyar állampolgárok, akik külföldön munkát vállalnak hivatalosan. Na így már más, igen. Igen, ezek bejelentett ezek dolgozók. Ezek a bejelentett dolgozók. Hát ezen kívül azért vannak más dolgozók van SVB, is. Igazad van SVB, tehát Németország, Ausztria és London. Igen.
Igen. Igen. Srácok, most én nem tudom, tehát most tényleg nem menjünk bele egyébként ezekbe a dolgokba, kérlek, de nem tudják megszámolni a nem bejelentett munkavállalókat. Hát persze, nem. Tehát nem. Ez így, hogy, tehát, hogy? Hogy így oda menek, és így, hello, ne haragudj. Meg te. Ugye szerintem ez a statisztikát az is befolyásolja, hogy ezek szerintem azok a magyarok, akik be is jelentették a külföldi lakcímüket. Több, mint valószínű. Biztos. Mert sokan ugye úgy dolgoznak kint, hogy magyar lakcímük van. Biztos, nem tudom. Jelentkeznek át. Nem tudom, de én azt gondolom akkor is, hogy a statisztika az, de a számokat tekintve nyilván nem, de az arányokat tekintve lehet jó. Uh-huh. Hogy most ahol többen dolgoznak hivatalosan, ott lehet, hogy többen dolgoznak nem hivatalosan is, és igen, ahol kevesebben igen. dolgoznak hivatalosan, ott kevesebben dolgoznak nem hivatalosan is. Igen. Egyébként. Érdekes. Igen. De ez tök durva, például 2020-ban hivatalosan 191 ezer ember lakott Németországban, aki magyar állampolgár, uh-huh. de csak 100 ezer vállalt munkát. Vagy ne? Hát vagy nem. De mindegy, én csak az arányra lettem volna kíváncsi, és akkor ezek szerint meglepő, hogy Ausztria szignifikáns. Én azt hittem, hogy kevesebb. Számú. Azt hittem, hogy a legtöbben német, meg a Németországban Angliában. Én is azt mondtam volna. Na mindegy, de ma is tanultunk valamit. Abszolút. Abszolút. De ez durva. Ez nagyon érdekes, most ezen meglepődtem. Én is. Én azt mondom, hogy most így megkérdeztem a véleményedre, azt mondom valamit, hogy fele annyian se dolgoznak Ausztriában, mint Angliában. Nem, vagy többen. Mondjuk, ha belegondolsz, logikus, legalább közel van. Ez igaz. Tehát közel van. Főleg, akik tényleg ott a nyugati ország részben laknak, hát átkocsikáznak, hogyha nagyon szeretnének. Igen. Ugye én ezt az adatot találtam most így hirtelen. Na, de hát ezt is megtudtuk. Igen. És egyébként azt csak így elmondom, hogy igen, a legnagyobb százalék az Angliában munkavállaló embereknek Londonban dolgozik. Tehát London. Hát. Ez van. Ezen a listán nagyon-nagyon-nagyon kék. Felszívta őket London. Micsoda? Valaki azt itt a biciklivel jár át Ausztriába. Hát ez most miért bazdnak, ha ott lakik? Mondjuk az komoly. Hát most bazdnak, tehát most attól, hogy van egy képzelbeli vonal ott, attól még nincs messze. Persze. Tehát most érted? Jó, igen. Sokan ingáznak. Ja, amúgy ezt tudom. A magánorvosok a legmenőbbek, akik ingáznak. Akik itthon is rendelnek, Magyarországon is, meg kint is. Olyan van. Biztos, hogy van. Az komoly. Az lehet az igazi. A fogorvosok. Igen. Az pörög kint nagyon. Innen Debrecenből, srácok, külföldre menni biciklivel, még így is, hogy keleten vagyunk, nagyon így se annyira sima ügy. Neki kell feküdni. Neki jó bicó kell. Hát az biztos, basszus. Mert nem jó, mert nyugat fele basszus emelkedik a tengerszint feletti magasság. Igen, de mondjuk itt ahogy nézel, hogy milyen helyezkedünk, Romániában se olyan nagy buli át biciklizni, tehát annyira nem jó, messze van az is. Rohadt messze van. Igen. Biciklivel, kurva messze van. Messze van. Nem. Mi itt vagyunk, itt ebben egy ilyen völgyben vagyunk. Sík völgy. Felfele, hát azért felfele megyünk mindig Budapestre. Megyünk. Oda felfelé megyünk? Hát felfele hát megyünk. Hát egy darab, igen. Egy darab, igen. Jó, van, srácok, köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Nagyon köszönjük. Folytatom majd a Mirror's Edge végigjátszást ma 2-től. A Mirror's Edge az ilyen 2 órás. Uh-huh. Cucc, a hét hátralévő részével valószínűleg a Mad Max-et fogjuk folytatni. Köszi szépen a megértést a tegnapi Quarry. Jaj, köszi, igen, volt egy kis para ott valami miatt, a renderrel. Volt egy render para, ami igen. miatt volt hiba a VOD-ban, és emiatt... Hát ugye a stream miatt nem vettem hamar észre, igen. de ettől függetlenül, ahogy hazaértem, meg is csináltam. Úgyhogy... Igen, sajnos így összeálltak a dolgok, ki. De ki lett javítva, úgyhogy pörgött tovább. Ja. Igen, ma este lesz stream,
Így van, megnézzünk pár ilyen indie, hát horrort is, amúgy nem, lesz olyan, ami nem teljesen horror egyébként, de ilyen indie demókat, ugye ma lesz a, ma is tart a Steam Next Fest, uh-huh. A következő játékok, és akkor ki lehet ilyen demókat próbálni, ez lesz este, meg hát hatkor jön a Query-nek a hetedik része. Igen, reméljük, hogy azzal nem lesz gond, bár nem tudja, knoszokat ilyen erőfordulni. Nem. Hogy probléma van. Nagyjából így néz ki. Ja, úgyhogy ennyi. És a kontentek, srácok. Legyetek jók, szép napot mindenkinek. Nagyon köszönjük, hogy itt voltatok, szevasztok. Szevasztok.